Az teljesen érthető, hogy vannak napok, amikor választani kell a szérum és a hidratáló között. Vagy nincs időd, vagy nincs kedved mindkettőt magadra kenni. Nézd meg ezt a krémszérumot! Az AA Lab Milky Waterfall krémszérum egy innovatív 2-1-ben formula, ami egyesíti a szérum könnyedségét és gyors beszívódását a krémek tápláló, barriererősítő tulajdonságaival. Ráadásul extra nagy 80 ml-es kiszerelésben. A benne lévő Centella Asiatica, hialuronsav és hialuronsav aktivátor intenzív, többszintű hidratálást biztosítanak. Megakadályozza a kiszáradást, csökkenti az irritáció tüneteit, miközben kisimítja a bőrt és növeli a rugalmasságát, anélkül, hogy elnehezítené azt. Szóval ne aggódj, ha rohanós a reggel. Ez a krémszérum tuti megmenti a napodat. Anna vagyok, a kedvenckrémen.hu kozmetikus tanácsadója.